Jó reggelt! Ja, jó estét, aludjunk. Én vagyok a Séda helyett Imre. Nézzétek Máté videóit. Na nézzük körbe. Azért nem videóztam ilyen sokáig, mivel ezt a világot csináltam. Senki se tudott róla. Na mindegy, videózzunk. Úgy van nálam egy pár cucc. Találtam egy pár gyémántot. Na és most leszek olyan őrült, ezt direkt nektek építettem. Öten hova tűnt? Na mindegy. Mehet. Na mindegy, amúgy ezt azért csinálom. Jaj, kreatívban hattam magam. Jó, egy gyémántot lecsaltam, ezt bevallom. Nem baj. Muszáj volt. Ezt nektek építettem. Nézzük, mikrofa. De mészünk, nem éri el. Van ilyenünk is, de most nem érdekel. Bányásszuk ki ezt. Oké. Van 2 ilyen. Tudtam, hogy 2 van. Bocsánat a csöndességemért, tehát ilyen. Na nézzük. Fa elégett. Menjünk bányászni. Most bocsánat, hogy szörnymentesen vagyok, csak így biztonságosabbnak érzem. Láva biztos. Van elég szanam, mondjuk. Zsákutca. Hát ha a láva körül van valami vas vagy ilyesmi. Nézzük. Ez meg mi? Egy dungeon. Hogy? De akkor mi? Ezt direkt csinálta ilyenre nocs. Csak nem nocs valamilyen. És kincs. Ez mi? Köszi szépen, nocsot te csináltak. Ó, nagy ajándék. Mi a? Ez mondjuk jó. Hát a föld alatt is van valami. Ez nem néz ki úgy. Itt se. Jó. Na, ezt is. Ó! Akárki csinálta ezt ide. Jó ötlet. Wow! Na ezt. Ennek örülök. És már egy csomó cuccom van. Hát, ennek örültünk. Köszönjük, Nocs, hogy megcsináltad. Amúgy nem tudom, hogy mi volt ez, de ennyi. Na nézzük. Nézzétek, most egy ilyen házat építettem, nehéz volt. Ezt a spawnoltam, felvettem egy csomó ilyen fenyőfát, vagy nem tudom milyen fa ez. Oakwoodot. Itt egy ilyen... Itt a házam. Mondjuk most csináltam meg a ház nagy részét. Ja, nem van egy. Ja, nagyon sok szemem van, vagyis sem ennyi. Amúgy, hogyha ezt csináljuk, hogy egy ilyen hetet felrakunk a Séda skinére, nézzétek, Modern Steve. Jól van, vegyük le. Hát akkor ennyi is lenne.
Na akkor nem akartam másolni ezt az Zséda skint, csak így a Máté búcsú videójában, vagyis van egy ilyen búcsú videója, az volt, hogy bemutatta, hogyan lehet mások skinjébe belemenni. Kipróbáltam most ebben a videóban, lehet, hogy már a többi videóban is így fogom, de akkor most már lehet, hogy így fogom, vagyis biztos. És akkor most kipróbáltam ezt a skint. Hát akkor ennyi is lenne. Köszönöm a figyelmet. Viszlát!